Kedves macedón barátaink, Budapestről köszöntöm Önöket. Tudjuk, hogy Önök most egy fontos döntés előtt állnak, fontos választásra készülnek. Mi is figyeljük ezt, mert nekünk sem mindegy, milyen eredménnyel zárul majd ez a választás. Sorsközösségben vagyunk Önökkel, bár mi az Európai Unión belül vagyunk, Önök még kívül, de mégis a macedón és a magyar nép történelme sokszor kapcsolódott már össze. Sokat segíthetünk egymásnak, mi is Önöknek, Önök is nekünk. Ezért nem mindegy, hogy a barátaink hogyan szerepelnek majd a most esedékes macedón választáson. Nem akarom eltitkolni, hogy a választás persze a macedón népé. Önök fognak választani, Önök választhatnak maguknak egy olyan kormányt, amely többet ad Önöknek, mint az eddig hatalomban volt kormány. Mégis mi Magyarországon Mickoszky barátomnak szurkolunk, és a VMRO-t szeretnénk győztesnek látni, mert velük alakítottunk ki olyan együttműködést a migráció ellen, a nemzeti büszkeség jegyében, a családjaink megvédése és a szabadság megvédése érdekében, amely bizalmat ad a jövőt illetően. Bízunk benne, hogy jól fognak szerepelni, és bízunk abban, hogy Önök támogatni fogják őket, és lesz olyan kormány a Macedóniának, amellyel mi magyarok jól fogunk együttműködni a következő években, és közösen fogunk szebb jövőt építeni, és amely kormánynak segítséget tudok adni, hogy minél hamarabb az Európai Unió tagjává váljon.